Drága barátaink kiszöktek a börtönből! Yippee! Viszont most nem a börtönből szökünk, hanem a szabadból. Míg másoknak azt mondják, hogy touch grass, ők még addig a fűtől is elfutnak. A második évadban kicsit kételkedve kezdtem bele, de amúgy nem volt annyira borzalmas, mint amennyire hittem. Sőt, őszintén tetszett az, hogy egy piszkos kis börtönből, a kis, hát nem kicsi, szóval, hogy egy piszkos börtönből a még piszkosabb külvilágba lyukadnak ki a karaktereink, és hogy mindegyikőjüknek más-más akadályokkal kell szembenézniük. Az évad szálait még szétszórtabbak, hisz hát barátaink kijutottak és a nagyvilágban rohangálnak, így egyeseknek talán még nehezebb lesz követni az eseményeket. Az első évad frappáns véget ért, és előszeretettel kezdünk bele a második évadba, várva, hogy az alkotók valami jót alkossanak. Mert hát a szökés egy igazi masterpiece. Nagy váltás következik, mindannyian megszoktuk a Fox River bezártságát, de most valami új lesz. Jöjjön hát a folytatás! 3, 2, 1. Ez itt a Hobby Filmes csatorna. Most is előre szólnék, hogy a videó spoilereket tartalmaz a Szökés című sorozat első 2 évadából, így ha nem láttad azokat, mindenféleképpen nézd meg, mert Veronika meghalt. Hát ja, ez történik, ha nem nézed meg a sorozatot. A cég végül őt is felemésztette, de mi is amúgy az a cég? Az előző részben nem említettem Lincoln és apja párbeszédét a cég nevű egyesületről, de mindjárt visszatérünk majd rá. Szóval a kedvelt bűnözőink külön útra tértek, és Fox Riveri 8-aknak nevezte el a sajtó, mivel eredetileg 10 voltak, de a hadművelet során elvesztettük Westmorelandet, meg ezt a dagadcsávót. Páran közülük elszaladtak, vagy erőszakkal maradtak magukra, de a lényeg, hogy Schofield és Lincoln szabadlábon van. Legfőbb céljuk most az, hogy hamis személyazonossággal Panamába jussanak, és egy búvárboltot nyissanak, ahová már az USA-nak a nem tudom micsodája már nem ér ki, és nem fogják ott őket körözni. Vagyis ezt gondolják. Persze az is egy aggasztó dolog, hogy Michael és Sarah borzalmasan szerelmesek egymásba, és Michael minél előbb biztonságban szeretné őt tartani. Viszont itt jön képbe Paul Kellerman is, aki pedig drogfüggőnek álcázva magát befurakodik Sarah életébe, de közben Lincoln fia is egy szép cellára vár, amiért fegyvert rántott Kellermanre. Viszont egyre több dolog derül ki a bizonyos cég nevű szervezetről, akik Lincolnt ültették fel. A cég egy olyan szervezet, aminek még a kormánynál is hatalmasabb ereje van, és akik titokban ráadásul törvénytelenül bármit tudnak irányítani az USA-ban. Vagy valami ilyesmi, nem tudom, kérdezzétek meg a ChatGPT-t. Akik az évadban most a céget testesítik meg, az Kellerman és Bill Kim, akik mindketten az USA elnökének dolgoznak, viszont Kellerman egy pöppet kiszámíthatatlanabb. Zsebes befestette a haját annak reményében, hogy nem ismerik fel, hát bár szerintem, hogyha amúgy valaki egyszer megnézi azokat az újságokat és látja Zsebes arcát a címlapon, szerintem egy szimpla hajfestés nem fogja megállítani. Azon kívül, hogy bujkálnia kell, szegényke a kezét is szeretné visszakapni, illetve célja, hogy a drága szerelmét, aki miatt börtönbe került, megtalálja. Abruzzinak viszket alul valami, és minden áron, de tényleg minden áron meg akarja találni Fibonacci-t, még akkor is, ha ez abba kerül, hogy elveszti a családját. Színót azzal szerencsétlenkedik, hogy a nagyfeka bandájával megszöktessék a családját a rendőrség elől, Szukri meg csak állandóan Marie Cruz. Apolskis repülőjegyet keres, viszont nincsen, így muszáj lesz hirdetéseket keresnie, és végül egy csajszival, akit később vele elmegy Utahba. És ha már Utah, nem igazán lehet a börtön túloldalán pénz nélkül túlélni, így mindenki fő célja, hogy elutazzon Utahba, és megtalálják Westmoreland elásott pénzét. Eközben egy újabb főkarakter is a képbe kerül, egy okos FBI ügynök Alexander Mahone, aki az egyetlen a szökés történelmében, aki tud Michael fejével gondolkodni. nem fogom Mahone-nak hívni. Mahone. Mint valami rossz trópusi növény. Bár... Mahone. Jó, de van értelme, jó. Szóval Mahone célja az, hogy elkapja mind a 8 szökevényt, mivel az FBI átvette a Fox River 8-ak elkapását, így szegény Bellick is elvesztette a munkáját. These men right here are now the 8 most wanted men in America. Mahone mellett elvált, van egy fia és drogfüggő, és ez még nem lenne elég, ő az előbb említett cégnek dolgozik. Kényszerítve persze, fenyegetik a családja halálával, hogyha nem kapja el Lincolnt és Michaelt időben. A történet most duplán egy kavalkáddá változott, főleg, hogy most már szabad a tér, és mindenki odafuthat, ahová csak akar. Kedvenc jelenetem az évadból amúgy nem igazán van, inkább már egy erekciós különdíjat tudok adni egy jelenetnek.
Ezt nagyon irreális kimondani, azt, hogy erekciós különdíj. Tehát, hogy van az a jelenet már Panamában, amikor Michael elkapja Zsebest, és Westmoreland pénzét egy random kis házban, és nagy küzdések közepette Michael megteszi a megtehetetlent. Oh, you fool. You ain't gonna kill me, Mr. Michelangelo. You ain't got it in you. So why don't we just let me kill you? Amúgy most csak vágásnál veszem észre, hogy én valamiért annó nagyon szerettem látni, ahogyan Zsebes szenved. Az IMDb nézői értékelései szerint a 13. rész a The Killing Box tarolt a legjobban, ahol a rendőrség elkapja Michaeléket egy furgonban, de egy óvatlan rendőr otthagyja a bilincsük kulcsát, és végül kiszabadulnak. Viszont én jobban preferálom az évad 19. részét, a Sweet Caroline-t, ahol az elnököt fenyegetik meg egy kiszivárgott hangfelvétellel, hogy Michaelék megkapják a szabadságot. Rengeteg titok derül ki, hatalmas csavarok keletkeznek, és teljesen nem csak az epizódban vannak csavarok, hanem a fejed is elcsavarodik. Annyira hihetetlen az egész. Viszont egy külön említést érdemel a Chicago és a Bolshoi Busz című epizódok is, azok is nagyon király részek voltak. Valóban eltér ez az évad az elsőtől, de nyilván az a jó egy sorozatban, ha változatos, de megmarad a stílusa. Szerencsére stílusváltás nem történt, viszont egy szinten lentebb ment az izgatottsági szint. Tehát érted, thriller, de én kevésbé thrilleltem, mint az első évadnál. Persze az is egy észrevétel, hogy néha annyira komolytalanra tudott fordulni a sztori. Emlékszem az évad második részében, amit azt hiszem az Otis volt, abban volt az, hogy érted, te vagy az ország legkeresettebb bűnözője, erre ott állsz egy bolt mellett, rávillantasz egy csajra, és meglepődsz, hogy vajon miért kezdtek el üldözni a rendőrök? Aztán meg még egy játékpisztollyal akarnak megfenyegetni egy FBI ügynököt. Relatable moment. Ez az évad annyira nem kötött le, sőt amúgy ez az évad volt számomra az, amit a legtöbb ideig tartott meg megnézni. Mert úgy így az eleje közepén annyira unalmas volt, hogy kb. Egy hónapig nem folytattam. A vége felé meg már amúgy érdekesebb volt a sztori, szóval ja. Win-win szituáció, jól jöttünk ki. Nos, az előző évadnak nem mutattam epizódértékelés szerinti átlagot, illetve most egy újraértékelést is tennék az első évadról. Szóval ezek, amiket most a képernyőn láttok, azok itt az első évad epizódértékelései általam. Vehettek rá egy pillantást, ennek átlaga pedig 9.2-es, és az évadot pedig 9-esre értékelem. A második évad epizódjai itt láthatóak, 8.4-es átlagot hoztak, és összességében számomra a 10-ből 8-at érdemli. Szép volt, jó volt, tök jó, hogy kiszabadultak, és a végére egy teljesen nézhető évad lett. Ledaráltunk már 2 teljes évadot, de még hátra van 3, és van még bőven miről beszélnünk. Sajnos ez volt az első 2 OG évad, amiket igazán az eredeti alkotó Paul Schöring írt, míg az utána lévő 2 évadot már más írók vették át. De végül amúgy annyira nem rontották el, mint ahogy manapság szoktak például egy spin-offot vagy egy adaptációt elrontani. Ha szeretnéd látni a folytatást, akkor iratkozz fel, kapsz értesítést, meg minden szart, illetve te is kövesd végig a Prison Break évadait, nehogy esetleg spoiler vagy egyéb váratlan meglepetésnek spoiler vagy egyéb váratlan meglepetések érjenek. Harmadik évadnál tala, peace. Kneel only to God. Don't see him here. We gotta disappear. Forever.